Puskadúrogástól volt hangosa a Bonyhádi Lőtér szeptember 3. vasárnapján. A helyi sportlövőklub ugyanis itt rendezte meg az őszi kupa nevű koronglövő versenyt. A versenyzők 4 lőállásban sorakozva igyekeztek teljesíteni a nem kis koncentrációs gyakorlatot igénylő feladatokat. Ez egy FITAX által szervezett korongverseny. Ez egy országos verseny sorozatnak az egyik része, egyik állomása végis Bonyhád. Ennek megfelelően nem csak a helyi klub versenyzői indultak, az ország több nagyvárosából is érkeztek nevezések, úgy mint Debrecenből vagy éppen Budapestről, de bajai lövészek is ellátogattak Bonyhádra. A Bonyhádi klubnál néhány hónapja komoly változások történtek, a tagság ugyanis új elnököt választotta a székesfehérvári származású Nagy Péter személyében. Most már a Bonyhádi BLSK-ban lassan 10 éve vagyok tag. Rendszeresen lejárok lőni, korongozni, meg kispuskára is. Hobbim a vadászat, tehát ezáltal ugye nem áll messze a fegyverkezelés, illetve van valamilyen katonai elő életem is. Aztán hát ugye úgy alakultak a dolgok itt Bonyhádon, hogy egy elnökváltás kellett. Tagság végül is megszavazott, tehát nem volt ebbe semmi extra. Úgy gondolták, hogy megfelelő embert választanak, gondolom, hogy így gondolták. Remélem a bizalmukat majd meg tudom hálálni. Az új elnök tele van tervekkel, a helyi versenyek további rendszeres szervezése és bonyolítása mellett az is a fő céljai közé tartozik, hogy minél több bonyhádi és Bonyhád környéki fiatallal ismertessék meg a sport és a koronglövészet nyújtotta élményt. Elsősorban majd a klubbal a tervek, a következők a fiatalságot szeretnénk bevonni, ugyanis ugye egy fegyver kezelés, mikor megtanulnak a fiatalok, akkor ez nagyon erős rend és fegyelmet követel. Ezáltal ugye majd bízunk benne, hogy az egyéniséget is fejleszti. Meglévő tagjainkkal csak ilyen helyi versenyeket szoktunk, vagy tervezünk majd, tehát nem kívánunk országos szinten versenyezni, inkább csak magunk szórakoztatására. Az elmúlt években a Bonyhádi Lőtér a régió egyik legfontosabb helyszínévé tudta kinőni magát. Egész évben szerveznek itt ugyanis versenyeket, amik az országos bajnokság fordulóinak számítanak. Éppen ezért lenne tökéletes a helyszín arra, hogy a fiatalok itt szerezzenek kellő rutint. Nem véletlenül beszélt korábban az Országos Vadászszövetség elnöke is arról, hogy az itteni lőtér a sportág új mini fellegvára. Igazából a szülőket is várjuk, nem csak a fiatalokat, tehát lehet ez egy családi program is majd akár a későbbiekben. Amikor van egy ilyen kis puskalövészet például, akkor van főzés, tehát egy ilyen családias hangot próbálunk mindig beállítani, és elsősorban azokat várjuk, akik mindenképpen kíváncsiak erre, hogy működik és hogy milyen. Találkoztam olyan fiatallal, aki idáig csak tévében, illetve játékokon látott ilyet, és az első lövésnél megijedt, szó szerint elpityeregte magát. Aztán későbbiekben, mikor így látta, hogy azért ezt megfelelő odafigyeléssel jól lehet csinálni, belejött, és most már egész aktív tag lett belőle. A Bonyhádi klub új vezetője tehát tele van tervekkel, és az sem kizárt, hogy a Bonyhádi Lőtér néhány éven belül nemzetközi versenynek ad majd otthont.